A szendvicseket mindenki szereti, de néha nem árt, hogyha félretesszük az unalmas, sonkás és sajtos szendvicseket, és csavarunk rajtuk egyet. Sziasztok! Nagy szeretettel üdvözlünk mindenkit a csatornánkon, én Oli vagyok, és ma kubánót, vagyis kubai szendvicset hoztam nektek. A legegyszerűbb, hogyha egy elektromos grillt használtok, de hogyha nektek nincs, akkor használhattok egy sima serpenyőt is. Első lépésként kissé beolajozzuk a sütőfelületet, miközben közepes hőre felmelegítjük, majd rápakoljuk a félbevágott virsliket. Én házi paniniket használtam, így 3 fél virsli fért el egyben, de ti használhattok bolti bagettet is, ha szeretnétek. Ha pedig szeretnétek azt megtudni, hogy hogyan készültek a paninik, akkor írjátok meg kommentben. Pár perc alatt megsütjük a virsliket, majd félretesszük őket, a helyükre pedig jöhet pár szelet sonka. A sonkákat is pár perc alatt megsütjük, majd levesszük a hőről, és félretesszük őket. A paninit vagy bagettet félbevágjuk, és bőven megkenjük mustárral. Rápakoljuk a sült sonkaszeleteket, majd jöhetnek a szeletelt csemegeuborkák is. Ezután rápakoljuk a felezett virsliket, végül pedig megszórjuk egy nagyobb adagra szált sajttal. Rátesszük a tetejét, és jöhet is a sütés. Továbbra is közepes hőn tartjuk a grillt, aztán rárakjuk a paninit, amit addig sütünk, amíg a sajt meg nem olvad, a panini teteje és alja pedig szép rácsos nem lesz. Reméljük tetszett a recept, ha így volt, akkor készítsétek el ti is, osszátok meg a videót, kommenteljetek, és ne felejtsetek el feliratkozni. Jó sütést, jó étvágyat, és további szép napot kívánunk! Sziasztok!